koncert utolsó fellépője Almási Máté lesz. Az ő programja a következő. Heinrich Schütz, also hat Gott die Welt geliebt. Mert úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. A szerző a kompozíciót 3 szakaszra osztotta, mellyel a Szent Háromság érvényességét erősíti oly módon, hogy minden egyes szakasz értéke együtt, s külön véve is azonos. Mindhárom szakasz hordoz egy önálló értéket, ugyanakkor ez az érték csak is a másik 2 szakasz által nyeri el beteljesedését. Tételesen ez a következőt jelenti. Mert úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, az Atya szakasza, akitől a megváltás cselekedete elrendeltetett. Ezt kétszer halljuk különböző dinamikával. Hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen. A Fiú Jézus szakasza, akin keresztül a megváltás beteljesedett, és a harmadik, hanem örök élete legyen, a Szentlélek szakasza, akivel betelve üdvözülünk, és lépünk be a mennyeknek országába. Az első és második szakasz páros, a harmadik szakasz páratlan, 3-as ütemmutatóval jelenik meg, ezzel is a Szent Háromságot megjelenítvén. Megfigyelhetjük azt is, hogy a második és harmadik szakasz együttvéve ismétlődik meg, melynek üzenete, hogy a Szent Lélekhez vezető egyetlen utat az egyszülött Fiú Jézus Krisztus jelenti. Szent Lélekkel betelve, ő általa juthatunk el az Atyához. Elhangzik tehát Heinrich Schütz, also hat Gott die Welt geliebt című darabja, a művet Almási Máté vezényli.
Réger 3 kórus vegyeskarra, zongora kísérettel, Opus 6 numero 3 Ábermír. Réger műveit különösen eredeti dallam, illetve harmónia kezelések jellemzik, egyszerű, de annál tömöreg imitáció szerkesztés mintákkal párosítván. Az elkövetkezendő Esti dal című művében mindezek mellett egy időben történő, ellentétes dinamikai folyamatok is jelen lesznek. A szöveg jelentése a következő. Békés este ereszkedik a mezőre, a természet finoman elalszik. Alkonyat finom fátyla lebeg körül, s mosolyog a szép. Rámosolyog egy szunnyadó gyermekre, édesapja karjába, aki szerepettel telve hajol felé. Isteni szeme rajta van, és a lehelete átfut az arcán. Zongorán közreműködik Elza Toivonen Finnországból, vezényel Almási Máté.
záró darabja előtt a vezénylők köszönetet mondanak a felkészítésért tanáraiknak. Dr. Cseri Zsófiának, Horváth Gábornak, Kutnyánszky Csabának, valamint Somos Csabának. Illetve hangképzés tanáraiknak, Cserekényi Andreának, Darázs Renátának és Klézli Jánosnak. És végül pedig Barabás Árpád egyik kompozíciója következik. Barabás Árpád, Kányádi Sándor madrigálok, első tétel, előhang. A kötet Kányádi Sándor 8 versének megzenésítését tartalmazza, melyeket a szerző 2005 és 2010 között komponált. Mind önmagukban a versek, mind pedig a kórusművek egyszerű, mély őszinteséget tárnak hallgatójuk elé. A ritmust teljes egészében a szöveg üttetése diktálja, a zenei folyamatok pedig mindvégig a vers tartalmának határain belül maradnak. Az első, Előhang című tétel körülöleli mind a 4 évszakot, a régi szép idők emlékeit. És most pedig szeretném Máté szavait tolmácsolni a szerzőnek. Ezúton szeretném megköszönni a szerzőnek, Árpinak a kerek 10 év ismerettséget, ebből 2 év zeneszerzés tanítást. Köszönöm, hogy a barátom vagy barátod lehetek. Kedves közönségünk, a Zeneakadémia karmester és karvezetés tanszakának hallgatóiból álló énekkarát Almási Máté vezényli. Sorry,
kedves közönségünk, köszönjük szépen megtisztelő figyelmüket, további szép estét kívánunk viszontlátásra.